Béres Szilárd vagyok, és Horváth Péter kollégámmal beszélgettünk a Google Stúdióról. 5 Pro után nézzük meg az 5 kontrát a Google Stúdiónál. Ha a supportot hozom témának, ott milyen kontrákat tudnál mondani Google Stúdióban, Péter? A Google AdTech ekoszisztéma nagyon összetett, van a saját DCO rendszerük, saját kampánymenedzserük, saját DSP-jük, és ehhez kapcsolódik az, hogy mindegyik saját supporttal is jár. Amikor egy technikai problémának keressük a megoldását, az a probléma megoldás troubleshooting először általában azzal jár, hogy megtaláljuk, hogy melyik supportot keressük. Könnyen kerülhetünk olyan csapdába, hogy a DV360 support elküld a Studio support, az, aki a CM supporthoz, aki majd valamilyen másik, harmadik, negyedik supporthoz fog tovább küldeni minket. Észnél kell lenni, és meg kell találnunk azt, hogy melyik probléma az ténylegesen hova tartozik, ebből könnyen lehetnek nehézségeink. Hogy áll a Google Studio az API támogatással? A Google Creative Studio-nak nincsen semmilyen API endpointja, semmilyen olyan API támogatása, ami segíthetné a munkánkat. Mi nagyon szeretjük az automatizációt, nagyon szeretünk scriptekkel, időzített folyamatokkal hozzányúlni a kreatívjainkhoz, vagy akár éjszaka bármilyen hirtelen bekövetkező eseményt le tudjuk követni. Sajnos erre itt direkt lehetőség nincsen. Ha bármit automatizálni szeretnénk, ahhoz böngészőben futható makrókat, egyéb scripteket kell írnunk. Van-e bármilyen nehézség vagy negatív tapasztalata a reklámmegjelenések súlyozásával kapcsolatosan? A Google Creative Studio az a random vagy a kézi manuális súlyozást támogatja az egyes verziók között. Sajnos olyan automata optimalizációt az Adform nem támogat, tehát itt vagy a randomra, vagy a kézi súlyozásra kell támaszkodnunk. Mi a személyes tapasztalatod a kezelőfelülettel kapcsolatosan? A DCO rendszerek között a Google Creative Studio-nak a kezelőfelülete talán az, ami a legnehezebben tanulható és a legtöbb kívánnivalót hagyja maga után. Alapfunkciók is vannak benne, amiket a supporttól kell kérni, hogy használni lehessen. Nagyon nehezen érhető el ez, és a más rendszerekben alapnaként kezelhető, vagy alapnak számító funkciók is. A robusztus rendszerek nem gyorsak, igaz ez a Google Studióra is? Mi a helyzet, hogyha változtatunk menet közben egy kreatívon? Itt nagyban számít az, hogy mi számít gyorsnak, és hogy mennyire tűri el a kreatív, amivel dolgozunk, azt, hogy frissülési ideje van, ami minden rendszeren átfutnak az adatok. Jellemzően a Google Studio-ban akár 2-től 4 óra is eltelhet a között, hogy a feedünk frissült, és amíg az élesben kiszolgáló kreatívok cserélődnek. Ez van olyan ügyfél, például a banki ügyfeleknél, amikor előre tervezést igényel, amikor nem elfogadható az, hogy akár órákon keresztül rossz PHM-mel fut egy kreatív. Ez mindenképpen olyan dolog, amit fejben kell tartani, amikor kampányt futtatunk Google Creative Studión keresztül. 5 Pro-t és 5 kontrát beszéltünk végig Horváth Péterrel, aki maga is rengeteg DCO rendszert használ, dinamikus reklámkiszolgálás, meg programatik reklámkiszolgálás kampányok esetében. Köszönöm szépen! Szia! Köszönöm szépen, sziasztok!